Tóth Zoltán már több mint 5 éve van az Evosoftnál. Jelenleg a Titanic PAM rendszerben tevékenykedik, és éli a mindennapi életét. Előadásának témája az értékek kezelése lesz. Zoltán azt látja, hogy rengetegen nem tudják értékelni igazán, amiük van. Gyakorlati példákkal fogja igazolni nektek, hogy minden probléma csak egy feladat, és mindegy feladatot csak meg kell oldani. Ezáltal a lehetetlennek tűnő feladatok is csak egyszerű problémák, amikkel kezdenünk kell valamit, ha tovább akarjuk élni az életünket. Zoltán szeretné bemutatni nektek, a lehetetlen ténylegesen nem létezik, és valójában mindent az akaratunk határoz meg. Ennek a célnak az eléréséhez minden nap következetesen tennünk kell, ha még eleinte nem is látszódik az eredmény, ugyanis a következetesség, tudatosság, valamint az elhatározás mindenre megoldás lehet. Fogadjátok sok szeretettel a színpadon Tóth Zoltánt! Nektek mik a tervetek 5-10 év múlva? Mi az az élet, amivel elégedettek lennétek? Nekem nem voltak nagy vágyaim. Szerettem volna egy egyenes, stabil, kiszámítható, biztos jövőt. Szerettem volna saját lakást, családot, gyerekeket, autót, mint szerintem körülbelül mindenki. És ez mind meg is volt. 2014. október 3-a csodálatos nap volt. Először köszönt el a 2 éves kislányom tőlem munkába menetel előtt. Jó dolgozást, apa! Csodálatos élmény. Aki még nem érte át, kívánom, hogy élj át egyszer. Nagyon jó. Feleségem azt mondta, hogy rossz érzése van, ne menjek dolgozni. De én nem hallgattam rá, és elindultam munkába. Szürke, októberi reggel volt, budapesti forgalom, a motorommal kacsáztam az álló autók között, egészen a Kacsó-Ponkrác úti felüljárónál lévő lámpáig. Ott megálltam, pirosat kaptam. Az azt keresztező kereszteződésből egy kis teherautó fordult ki, már távolodott szépen, és mikor zöldet kaptam, akkor utána indultam, a bal belső sávban közlekedtem. Egyik pillanatban utolértem természetesen ezt a kis teherautót, és egyik pillanatban kicsapott előlem, és megjelent előttem egy piros fal. A következő pillanatban egy ágyban ébredtem, és jöttek a gondolatok. Mi történt? Hol vagyok? Miért ilyen lapos a takaró? Hol vannak a lábaim, mikor benéztem a takaró alá? 5 életmentő műtétem volt. Ebből az utolsó, statisztikailag nem élhettem volna túl. Az első mondatom az volt, hogy hol van a kislányom. Igen. Több mint 1 hónapot voltam kómában. Ez alatt az 1 hónap alatt a testem szinte teljesen elsorradt. Annyira gyenge voltam, hogy egy kézzel nem tudtam elérni az ágy fölött lévő kapaszkodót, a másikkal kellett hozzá segítenem magam. Nagyon, nagyon nehéz volt ez a pillanat egyébként, igen. Az orvosok azt mondták, azzal bíztattak, hogy nagyon-nagyon nehéz lesz még ülnöm is. Én mondtam, hogy én szeretnék járni. Erre csak lesütött tekintettel félrenéztek. A családtagaimnak mondták, hogy statisztikailag lehetetlen, hogy én valaha is újra járni fogok. Mikor ezt visszahallottam, azt mondtam, hogy ez kizárt. Olyan nincs. Én újra ember leszek, és én újra járni akarok. Kerüljön bármibe. Eljött az idő, amikor átkerültem egy jeles intézménybe, ahol megkezdhettem újjáépíteni az életemet. Mit jelent az, hogy újjáépíteni? Hát kerekesszékben egy kicsit másabbul működik minden. Úgy gondoljátok, hogy könnyű használni egy kerekesszéket, csak lökjük a karikát és megyünk? Hát azért annyira nem. A kedves TMM, Bújna uraság, egyszer elcsente a székemet, és kb. 20 méter megtétele után izzadságcseppekkel a homlokán tért vissza, hogy hát ez nem is olyan könnyű. Hát nem az.
Ebben a jeles intézményben találkoztam, és hát szerencsémre, egy Ágnes nevezetű gyógytornász elvállalta, hogy a lehetetlent együtt teljesítjük. Viszont kikötései voltak felém. Nem fogod el semmiféle kifogást, igen, szenvedni fogok, mondta nekem, fájni fog, és minden nap, minden percben szinte tenni kell érte, de működni fog, ha azt csinálom, amit mond. Hát igaza volt, szenvedtem. Íme a kínzóterem. Olyan gyakorlatokat kellett végeznem naponta többször. Naponta 2x1 órát minimum edzettem, igen, hétvégén is. Hülyébbnél hülyébb gyakorlatokat. Hülyébbnél hülyébb feladatokat. Nagyon nehéz volt. Van a Scrum sarokban a labda, amire rá lehet ülni. Na nekem azon a labdán, mint látjátok, azon kell gyakorlatokat végeznem, és azon kellett egyedül önmagamtól megülnöm. Amíg nem tudtam minden gyakorlatot megfelelően elvégezni, és nem tudtam ezen a labdán is megfelelően ülni, addig protézis közelébe sem engedtek. De nem adtam fel, dolgoztam. Igaz, hosszú időn keresztül sok változást nem vettem észre magamon. Igaz, mobilisabb lettem, de igazi változást nem láttam, de mégis napról napra csináltam, és csináltam, amit kellett csinálnom. Míg nem, 2015. március 5-e, 10 óra 34 perc. Súlyát helyezésekre, jó? És a bal fenekét egy kicsit jobb felé tolja, mert a nézését meg a járását, a csípőjének a ringását. előre teszik, akkor már így áll a maguk, hogy fordul. Korlátot elfejezzni kell nekem. Jó? Úgy van? Óriási a pali. Felvesszük azért a hátsódat is. Aha, az lesz az, igen. Egy picit. Köszönjük, csak egy másodperc. Ez teljesen jó. Hátulról pipecebb, mint előről. Megcsináltuk, megcsináltam. Mikor ez az időszak véget ért, kikerültem vissza a valós életbe. Újra kellett mindent építenem. Máshogy kell játszanom a gyereke, a kislányommal, máshogy kell menni bevásárolni, és máshogy kell menni dolgozni. Mindent teljesen máshogy kell csinálni. És tudjátok, van egy nagyon szörnyű része is ennek az oldalnak, hogy az a rengeteg szánakozó, lenéző, sajnáló tekintet. Néha szeretnék eltűnni. No hát nem így. Így azért még nem tudok. De mit gondoltok? Mi az az egyetlen olyan pont, ahol én láthatatlan tudok lenni és átlagos? Nem. Az autóvezetés. Az autóvezetés az... Beülök az autóba, magamra zárom az ajtót, és csend van. Eddig látszom. Semmi más. Senki nem látja, mi történt velem. Ugyanúgy vonatkozik rám a tilosban parkolás és a gyorshajtás is. Átlagos lettem abban a pillanatban. Igen. Hát hamar felismertem magamban, hogy én a fejemből fogok tudni csak megélni. Semmi másból. Először elkezdtem tanulni. Tanultam, és amikor elértem azt a szintet, úgy gondoltam, hogy ez már így elegendő, ezzel már el tudom látni magam, el tudom látni a családomat, akkor rájöttem, hogy a testemet egy kicsit elhanyagoltam. A testemet egy kicsit elhanyagoltam. Elég jól meghisztam. Jött a következő kérdés, hogy ezt hogy hozzuk helyre. Nyilván először odafigyeltem az étkezésre, ez rendben volt, de utána jött az gondolat, hogy el kellene járni konditerembe. És jöttek a jogos kérdések, de hát hova? Hogyan?
hogy használod a gépeket. Hát igen, jogosak voltak a kérdések. Hadd meséljek el nektek egy érdekes kis történetet. Voltam egy konditeremben, ahol van akadálymentes parkoló, akadálymentes az épület, akadálymentes minden, teljesen használható. És mikor megjelentem a recepción, tágra nyílt pupillákkal kérdezték tőlem, de hát, szia, miben segíthetek? Láttam a tekintetből, hogy hát mit keresel itt, volt a kérdés igazából. Mondtam, egy napi jegyet szeretnék. És így, de hát hogy? Mondom, készpénzzel fizetnék. Igen, utána körbe kísértek, megmutattam nekik, hogy igen, én ezt tudom használni, megnyugodtak, és tudtam is használni. De hogy van, tehát teljesen akadálymentesítés, meglepődtek rajta, hogy megjelent egy kerekesszékes srác. Igen, tudom használni a gépeket. Edzek, hetente legalább 3-szor, 45 kg-ot sikerült már fogynom. De ugye az edzésnek van egy nagyon fontos része, az a kardió. És mit gondoltok, hogy megyek el kardiózni? Hát nem kocogni szoktam. Elmegyek biciklizni. Az azóta megszületett kisfiammal együtt is szoktunk menni. Vettem egy utánfutót az én kis handbike-omra, és együtt megyünk. Igen, vannak fura kérései, mikor megérzi a kürtös kalács illatát, hogy szerezzünk egyet. Nem mindig olyan könnyű eljutni oda, de minden megoldható. Van egy nagyon kritikus pontja még ennek az életnek, és ez egy nagyon meglepő dolog egyébként, amit sokan észre se vesztek. Ez a WC-zés. Csak gondoljatok bele egy másodpercre, hogyha elveszítitek a WC használatot egy hónapra, és helyette van pelenka vagy ágytál. Hirtelen milyen fontos lesz az a pici jelentéktelen dolog. Én, mikor hosszú hónapok után először tudtam újra használni WC-t, akkor sírtam. Fél órán keresztül sírtam, amikor rá tudtam ülni, hogy újra ráülök. Nem fájt, boldog voltam, hogy visszakaptam ezt a pici emberi oldalát is adnak az életnek. Azért néha lehet, gondoljatok bele, amikor én is megyek mondjuk a 4-en, és foglalt a Rocky WC, és tudom, hogy a másik kerekesszékes kollégám nincs is bent, hogy milyen lehetőséget vesztek el, akinek nincs más. Na szóval, igen. Van egy nagyon fontos tanulsága számomra ennek az egésznek, hogy a biztos, az csak a múlt lehet. A jövő nem lesz se kiszámítható, se kényelmes, se biztonságos. De igazából, mivel minden rajtunk múlik, ez nem is számít már. Nekem ez már nem számít, mert szabad vagyok. Mivel, hogy ezek a gondolatok... Bocsánat. Merek nagyot álmodni. Vannak terveim a jövőre, igen. Szeretnék egy finomat kávézni az Eiffel-torony lábánál. A barátokkal, családdal, nem tudom. Szeretnék enni egy finom sushit. Hol lehet a legjobb sushit kapni szerintetek? A Wasabi vagy valamelyik étterem? Vagy inkább Japánban? Menjünk el Japánba, együnk egy sushit. És idén leszek 41 éves. Szeretném lefutni a maratont. Igen, handbike-kal. Nekem az az út. Nekem volt egy nagyon nagy álmom, egy lehetetlennek tűnő álmom, hogy újra járjak. És mint láttátok, ez valóság lett. Szerintetek a többi az számomra nagy álom? Nektek mi az álmotok? Neked mi az álmod? Köszönöm. Köszönöm. Köszönöm.
Köszönjük szépen, Zoli, ezt a szívbe markoló és nagyon inspiráló előadást, és hogy mindezt megosztottad velünk. Van-e kérdés az itt lévők között a helyszínen? Nekem lenne egy kérdésem, hogy mi volt a legnehezebb a felépülésed során? A legnehezebb pontja? Igazából a járás maga, hogy eljutni addig, hogy elérjem azt a pontot, mert annyira nem volt tényleg semmi látszatja. Hónapokon keresztül dolgoztam, és csináltam mindent úgy, ahogy kell. Papírforma szerint minden hibátlanul működött, és mégsem volt semmi látszatja. És tényleg nagyon nehéz volt az a pillanat, amikor feladták rám a protézist, és akkor na menj. Tehát, hogy annyira új volt minden, és annyira újra kellett mindent is tanulni, hogy az tényleg nagyon nehéz volt. De aztán sikerült, úgy érzem, meglépnem ezt a lépcsőfokot is. Köszi szépen. Van itt több kérdés is. Hello Zoli, itt egy másik Zoli. Hát az a helyzet, hogy én nem tudok mit kérdezni, még egy kicsit sokkolt ez, amit itt láttam, hallottam. Igazából csak meg szerettem volna köszönni, hogy megmutattad magad. Köszi szépen. Van mit elgondolkodni. Köszönöm a lehetőséget. Közben itt még egy kérdés. Szia Zoli, élmény volt veled felkészülni. Köszönöm. Volt egy beszélgetésünk, amikor elkezdtük ezt az előadást csinálni, és oda reflektálnék, hogy ugye a lehetetlen az csak egy szó, és hogy ezt túl lehet lépni cselekvéssel, hogy te a baleset előtt is így gondolkodtál az életről, vagy ez a trauma volt, ami felébresztette benned ezt az érzést, hogy te túl tudod lépni a lehetetlent is? Előtte sem voltam egy elveszett ember, de közel sem voltam ilyen. Ugye amikor az ember megtapasztalja azt, hogy lehet, hogy nincs holnap, mert ugye ebben benne volt, elég közel volt a nincs holnap, akkor utána megtanulja értékelni azt, hogy lehet, hogy a ma ez egy kicsit fontosabb, és egy kicsit többet kell minden nap tennünk azért, hogy a jövő szebb lehessen. És, tehát, hogy sokkal jobban nyomatékosodott bennem ez, hogy ha nincs jövő, akkor legyen ma, éljünk ma. És ez egy nagy erőt tud adni egyébként. Nekem nagy erőt tudott adni legalábbis. Köszi. És mi az, ami most a legnagyobb hajtóerőd egyébként? Most az, hogy szerezzek ingyen egy olyan protézist, amit szeretnék. A gyártótól szeretnék kapni egyet. Most ez az irány, amerre mentem. Aztán majd meglátjuk. Mint látjátok a képen is, ez is egy... Hát hadd ne fejezzem ki összegbe, hogy mekkora, de hát... Igen, jó pár autó árát kiteszi egy ilyen protézis, és ez egy elismerő érzés nekem, hogy ezt is, ami rajtam van, amit láttok itt a képen, ezt én 2 hónapra megkaptam a gyártótól direktben. Mert kiemelkedő úgy néz ki az, amit le tudtam tenni eddig az asztalra, és ezt próbálja értékelni. És bízok benne, hogy ezt a kiemelkedő teljesítményt továbbra is tudja díjazni nekem. Mi is bízunk benne. Van-e még esetleg kérdés? Igen. Nekem nagyon átjött, hogy mennyire pozitív a kisugárzásod, és mennyi energiát tényleg tudsz közvetíteni az emberek felé. Szóval nekem egy olyan kérdésem lenne, hogyan tudtál túljutni így a nehézségedeken? Mi adott neked így erőt közben, amikor így nem láttad, hogy merre van előre, hanem tényleg csak szerettél volna tovább menni? Mi adott erőt? Voltak mély pontok az életemben, nem tagadom. Voltak nagyon nehéz pontok az életemben, amikor csak beültem az autóba és elmentem Sopronba enni egy hamburgert, Mekis hamburgert, nem mint hogyha közelebb nem lett volna. Itt az autózás volt a lényeg. De én nem állhattam meg. Tehát volt egy kislányom akkor, a baleset mikor megtörtént, azóta megszületett a kisfiam. Nincs lehetőségem megállni, nincs lehetőségem gondolkodni se azon, hogy merre tovább, előre. Tehát, hogy nyilván ebben a család is benne van, hogy hajtja az embert és kell csinálni, de melyik a szebb élet? Sírni a sarokban, és sajnáltatni magad, vagy élni, igazán élni? És miért ne élhetnék? Itt is megoldották, tessék, akadálymentes a feljáró. Nem kell lépcsőt építeni, oké.
Tehát igazából, ha fejben átgondolja az ember, mindenre mindig van megoldás, csak meg kell keresni. És egy másik nagyon nehéz pontja egyébként ennek az egésznek, hogy minden rosszban megtalálni a jót, mert ott van a jó benne. Mert igen, a balesetben is rengeteg rossz is van, de van benne jó oldala is. Hogy például elmondhatom nektek, hogy bocsánatot kérek, most neked mi a problémád? Ez most igen, egy kicsit így meredek volt, értem, de hogy egy lépcső mekkora probléma tud lenni, amit egyébként észre sem vesznek sokan. Hogy nem találok masszört magamnak, mert mindenhol lépcsőn kell fölmenni. Jó, találtam utána 15., 16. alkalommal. De hogy tehát nekem nem úgy van, hogy keresek egy masszört és oda megyek. Ami apróság, nyilván semmi, de amikor ilyen apróságban van 500 darab, vagy amikor 300 forintot adnak kenyérre az utcán, mert látják, hogy szegény székben ül, azért... Szóval nem volt időm megállni, válasz a kérdésre, nem akarok megállni, és nem is fogok megállni. Köszi szépen. Közben van még egy kérdés. Köszönöm szépen, hello Totya. Szóval azt ugye mindenki tudja, hogy az Evosoft elkezdett egy AI alapú időgépet készíteni, és hogy egy ilyen POC keretében belül, hogyha visszamennél azzal arra az őszi napra, és akkor nem előznéd meg azt a másik 3 autót, hanem beállnál mögé, és akkor meglátod a Bobcatet. Szóval visszamennél-e? Időutazás? Jól hangzik, de nem. Nem változtatnám meg a múltat, mert akkor nem lehetnék az, aki most vagyok. És én úgy gondolom, hogy én több lettem, mint kevesebb. Lehet, hogy testrészben kevesebb, de néha, ugye szokták mondani, kevesebb, néha több. Én úgy gondolom, hogy ettől több lettem, és ezt nem változtatnám meg semmi pénzért sem. Jaj, de jó téged hallgatni. Na, még egy online kérdés. Köszönöm. Honnan lehet meríteni, amikor az akaraterőt fogytán? Mit tanácsolnál másoknak, hogy hogyan tartsunk ki? Kell egy olyan terv, egy álom, ami elérhető, reális időn belül mondjuk, és azért tudatosan minden nap tenni kell. Tehát, hogy mint hogy nálam is az edzésnél, nap mint nap csináltam eredmény nélkül, ha van egy tudatos tervünk, van egy jövőképünk, amit el akarunk érni, akkor igazából mi magunk vagyunk az ösztönző erő. Kitűzök egy célt, és ahhoz, hogy elérjem, azért minden nap tennem kell folyamatosan, és el fogom érni a célt. Mert olyan nincs, tehát olyan nem létezik, hogy valaki tudatosan tesz a te céljaiért, és nem éri el. Ez nem igaz. Akkor rosszul tervezte meg az utat. Tehát, hogy mi magunk lehetünk az ösztönző erő saját magunknak. Én például nézem a saját videóimat, fotóimat az edzéstől, és ez engem ösztönöz. Mert van változás, látok változást, és működik, és csinálom. Köszönöm szépen. Köszönöm. Van-e még kérdés esetleg? Ha nincs, akkor szeretnénk még egyszer nagyon megköszönni neked, hogy ennyire őszintén meséltél nekünk erről. Köszönjük szépen. Köszönöm a lehetőséget. Köszönöm.